Na Igen. hát akkor üdvözlök mindenkit, én Vince vagyok, és itt van velem. Ha? Ja, szia. Hello. De ne nekem köszönj, te barom. Ja. Lóri. Igen, Hürge. és most Na. hardcore-ozni fogunk. Jaj, ez. Erről És nem volt szó, hallgassa, adjál még. Erről nem volt szó, erről nem na, volt szó. én tegnap kikérem magamnak, vagy mi az, ma megírtam, hogy akkor ma vidézzünk, hardcore lenne, és azt mondtad, hogy oké. De nem, de nem. De. Meg fogok halni. Az a sorozat, drága nézők, fog tartani úgy 2 napig. Egy epizód alatt meg fogunk halni. Valószínűleg én fogok előbb meghalni, ezt így előre látom. Nem, amennyire fél HP-val szoktam futkorászni, szerintem. Hát de ne futkorásszál fél HP-val, ez hardcore, kikérem magamnak. De az a szokásom, kikérem magamnak én. Kérd ki magadnak, ugye bent van a favágós plugin, várja, megnézem. Remélem, mert ha nem, akkor fogom magam, és kidoblak Jó, az bent ablakon. van, bent van. Biztos? Igen, most vágom a fát. Vágja a, nem tudom, honőszőrödet inkább. A puli kutyákat nem bántom. Oké. Ez egy puli kutya. Hát ami a hónaljam El alatt. neve- Na jó, fúj! De elveszem volt egyszer. Puli kutyáknak. Hogy ityeg a fityek? Amúgy real nekem Sphinx macska. Én nem Ausztrália. Na jó, hagyjuk ezt a témát, mert senki nem fog... Dislike-ok lesznek a videón, geci. Miért az érdekel? Nem. Itt van egy erdőtűz. Hát olcsd ki, te vagy tűzoltószám. Nem, én okoztam a tüzet, mit beszélsz? Oh. Oh. Amúgy nem tudom ki volt. Mivel mi? Milyen olcsam ki hallott? Köpjem le? Osztálytársam olyanokat tud köpni, de erre de most nem megyek bele. Hát inkább ne. Ezt majd videón kívül megtárgyaljuk. Nem Ezt néztem, szeressük. hogy mikor kezdtük. Nem, engem nem érdekel. Anna, tudtad, hogy a katolikus egyházban, amikor keresztelnek egy babától el kell forduljanak az emberek, és egyet az ajtó felé kell köpjenek? Oh. Most már tudod. Osztálytársam mondta. Ugyanaz, aki nagyokat szokott köpni. Lehet, hogy hazugság. Szerintem Amúgy. hazugság. Szerintem nem, mert katolikusok. Végül is. Nem mindent kinézek belőlük. A protestáns lélek. Bocsi, ki jött belőlem a protestáns? Vallásháborúk mindjárt kitörnek. Amúgy komment szekcióban. Ja, persze, te már az összes achievementet eléred. Én? Kumszanú. Na de. Nem vagyok az achievement elérő, én ilyen magyar Miért trim vagyok. raktad be a falba a crafting table-t? Tudom. Hogyan el a vizet. Mi? Állítsam el a vizet. Gratulálok, te is tudsz beszélni. Tudom. Mondjuk, mint hogyha én tudnék. Rész. Előző világban nem kaptam rezet, de bezzeg most kapok. Még az elején persze. Tehát. Jó. Ja, amúgy igen, videón kívül is szoktunk játszani, mert ilyen élettelenek vagyunk. Te vagy élettelen, én csak követlek téged. Mindjárt kimondom. Szeretlek. Tudod, ez a Shaq Smiley. Shaq Smiley. Hallod? Tetszik, hogy matchingelnek a username-jeink. Amúgy igen. Ilyen tök matchy. Direkt csináltad? Nem. Csak nem fogadtál a Damien talapból.
A Döxmien. Dx-milyen. Alsó vonal, alsó vonal. Na, viszont nekem kéne étel, mert szént serezet nem tudok enni, csorba fogna. Van nálam egy alma. Gratulálok. Találok csirkékes megölöm őket. Csirke? Ma írtunk románból tesztet. És milyen volt? Honnan tudjam, nem jutottak ki a tanár. Mi izéből, mi ma, tudod, amit mutattam? Aha. Az a belga. Igen, mert szeretem azt a bandát. Na. Ja, azt hittem, hogy a Belgiumról beszélsz. Nem. Ölök neked csirkéket. Oh. Na, mondjad. Na, tehát mi azt csináltuk, az is le lesz osztályozva majd hónap végén. Meg izét is csináltunk. Tegnap írtunk egy tesztet, ami az volt, hogy osztálytársamnak abból 3 egyese van. Ó. És minimum 4-es kellett neki, hogy kijavítsa. És a tanár félrehívta, hogy beszélhetünk erről, mert ez nagyon rossz lett. De vágod úgy, hogy a csaj egész hétvégén tanult. Mik történnek abban az osztályban? Nem De mik tudom. történnek abban az iskolában? Hát, mint amit mutattam, tudod, hogy a WC papír ilyen zacskóval van felrögzítve a WC tartályra, hogy mert nincsen WC papírtartónk. Nekünk sem. De meg se próbálják náluk. Hát nálunk inkább az legyen, mint hogy a földön, a koszban, meg a WC vízben legyen vágott. Hát... Nektek egy fokkal úgy tűnik jobb el nekünk. Adios. Vigyed, ha van WC papírod, akkor használd azt, mert a WC-be sose fogsz találni. Osztálytársaim tőlem lopják az WC papírt. Na, hagyjál már. Csak én gondolom ki, hogy amúgy kéne vinni WC papírt iskolába, mert nincsen. Megint rózsaszín ágyat szeretnél? Nem, azt megcsinálom magamnak, nyugi. Ne stresszeld magad. Felfedező útra vagyok. Jaj, hupikék, törpikék. Nem, megy le a nap, és ezt tudod, mit jelent? Előjönnek a rossz bácsik, és ha előjönnek a rossz... Falu! Arra? Tényleg mindjárt rám tépézik. De nálam már van egy ágy. Szóval, és bent van az a plugin, hogyha egy mod alszik, akkor a reggel lesz. Ja. Ágy. Na jó, itt az ideje lebucskázni az Iron Golemet. Jöjj ide. Majd odaadod nekem az egyik vasat, hogyha 2 ad, hogy megkapjam az achievementet. Neked annyira az achievement. Gyere már ide! De most éppen állatokat ölök. Mi? Hogy legyen kajánk. Ne! Ne tépézz ide! Hát nekem befagyott a játék. De jó, én Iron Golemet tudok. Miért nézel úgy engem? Van 3. Ó, na. Na jó. Mint a vikingek, kirédeljük. Kupasztra rédeljük ezt a helyet. Vince, gyere be! Vince, gyere be! Mindjárt. Gyorsan. Gyere, be kell, gyere. Megyek. Gyere ide, nézd, mi van Megyek! ott. Nézd, mi van ott. Orgia. Orphan. Orphan orgia. Orphan. Azzal akarom az egyiket vinni, nem rosszból. Nincs is otthonom. Birkák! Nálam már van egy apjú.
Nekem van egy mellőrtem. De mi vagy? De mi Ja, vagy? most jöttem rá, hogy nem tudok futni. Ó. Nekem van 3 csirkém. Nálam van 9 raw beef, tehát steak. Van 7 darab csirkém és 8 darab birkahúsim. Meg egy almám. Egy meg az egyiket. Nehéhez. Megettem az almát. De ügyes vagy. You decided to eat the one thing that was not... Krumpli! Jóka. Te konkrétan eldöntötted, hogy azt fogod megenni, ami a legkevesebbet tölt. Hallod, de... Bro, hallod? Mond. Térj vissza a jeges bajom. Nézd, mi van itt egyből. Hol? Hát, havas bajom van itt egyből. Ja, tényleg. De most ne költözzünk oda. Miért? Mert az már az egyik világban megvan. Lopom. Lopom a tetőt. Sárga ágyam lesz. Oksi. Nekem mindig kék ágyam van. Kiskékes. Nagyon melankóliás vagy. Anyád. Neked van kedvenc színed? A zöld, meg a kék. De az ilyen sötét Nem. kék. Dél. Miért álltál be? Ne állj meg, csak úgy nagyon creepy. Majd nézd meg a videót. Csináltál? Majd nézd meg a videót. Miért? Mit csináltál? Nem az, hogy mit csináltam, hanem hogy mit csináltam majdnem. Ja. Feltételezem, hogy tudom. De attól még majd nézd meg a videót. Ó, Stonecutter. Elloptam. Alright. Román. A román szív, román lélek. Hol Román majd leszek, leszek, amíg amíg élek. Megrohad. Várj, én csinálok magunknak kenyeret, jó? Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Nem vagyok keresztény. Én se. Gyere ide. Hát már eljöttem onnan, felfedező úton vagyok. Bánya. Ne menjünk még el bányászni, mert még nincsen vasunk. Ne! Ne, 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 ne. Mi az? Meg fogok halni, meg fogok halni, meg fogok halni, meg fogok halni. Gyere! Nem haltál meg. Powdered Snowba estem. És kiütheted volna alatta. Rossz! Hol? Hol? Itt! Oh. Ez eddig a legszerencsésebb világunk a legutóbbi 10-ből, és ez sokat van. Igen. Neked 32 kenyeret, azt felvetted? Ha? Gondolom 5 kenyér. The way my smile faded. Hova dobtad ki? Nem tudom. Azt keresem. Hol dobtad ki? Mikor? Ah. De ne vár, most... Ja nem, én vettem fel. Hülye. Anyád. Na, gyere ide. Hol vagy? Jól van, anyám. Miért érdeklőd? Hol vagy? Ja. Itt. Így és így. Köszönöm. Ne élvezkedjünk videóba. Ja, oké, elnézést, elfelejtettem. Családbarát. Családbarát. Szent Szűz Mária.
Hát mi azt nem ismerjük a családbarátot. Van olyan? Van olyan Ki a családbarátunk? családi barát. Érted? Igen, ki az? Te. Ilyen kérlek szépen vágd be a Doom-nak hogy hívják át. Mit? Vágd be most az izét. De The only amúgy thing they imádom, fear hogy is ezt you. videóba kéred, meg most azt vágd be ide. Igen, azt majd kivágod. Nem fogom kivágni, ez benn fog maradni. Ne. Hát de vágd be a Doom-nak az izéjét, na. De milyen hangeffektet? Hát de a Doom, Doom, Doom. The only thing they fear is you. Majd küldet, mert szerintem nem ismerem. Nem ismered, 100%-ig ismered, olyan jó mi van. És a zene is jó. Öljek Tehát disznókat? Buzi vagyok. Mi? Na, mi? Igen, ilyen nem vagyok. Én nem vagyok buzi. Néztél a földbe? Gondolom, igen. Mi? Semmi. Egyébként posos földre értem, tehát posos a föld. Ó, nyami. Valaki túl sok babot evett, úgy tűnik. Valakinek túl sok volt a kínai. Vastag spruce fák. Ját. Milyen vastagok. Már akarom enni. Öm, Szóval. öm, Igen? Igen? nézd, Mert milyen vastag, meg akarom enni. rossz. Aki rosszra gondol. Ne üss ki, mert nekem is kell. Köszönöm. Nézd, milyen vastag, meg akarom enni. De ne! Ez egy családbarát YouTube csatorna. Én a fáról beszéltem. Ez angolul egyre rosszabban hangzik. Fordítsd az agyadban angolra. Nincs családbarát csatorna. Amúgy emlékszel, amikor ráírtál Zsédabra? És válaszolt is. Tépész magadra! Tépész magadra! Tépész magadra! Nagyon gyorsan. Kérlek. Köszönöm. Mi volt a baj? Beleestem egy lyukba. És ott volt egy creeper. Ó. A orfán. Öljük meg a nagyokat, hagyjuk meg a kicsiket, hát ha megbűnhődünk érte majd. Hát valószínűleg megfogunk, mivel ez egy hardcore sorozat. Igen, kell nekem egy ágy. Ez egy családbarát csatorna. Hálgás, meg se kell látni. Viszket a hátam, várja. Nekem meg a mellem. Köszönjük. Hallod, mint egy viszketős disznó. Úgy érzem magam jelenleg. Mindjárt nekiállok a falnak, se elkezdem vakargatni a hátam. Kaja. És erre ő veszi fel. A földet meg én. Ez mi? Ó. Jogok. Gyere ide. Hogy belerakja. Véletlen volt. Nem hiszek neked. Full direktnek tűnt. Viszket a hátam. Vince. Megvakarom. Köszönöm. Várjál. Gyorsan vetközök. Nézd, Ja, mennyi rész van ott. Hol? Utálom ezt a játékot. Megbántam, hogy megvettem. De hogyha nem vetted volna meg, akkor még most is Mesteremcéről lenne. Hát én nem mesteremcéztem soha. És ezt komolyan mondom, én nem voltam mesteremcés. Nem már. Nem, mert ameddig nem volt gépem, addig én mind PS-en nyomtam.
PS-re megvettem a Minecraftot, és azon nyomtam. 2016-2018 között pedig nem is volt normális verzióm meg, szóval ilyen trial verziókat nyomtam, úgyhogy kb. Egy órát lehetett játszani a világon, nem lehetett kommandokat használni, és csak meg volt építve egy ilyen pre-built cucc, és azon lehetett Ja, az a körülnézni. nagyon béta Minecraft. Nem nagyon bét a Minecraft. Amiről tudom, most te megvan. beszélsz. Nem tudom, PlayStation Edition volt. Aztán lehet, hogy majd visszamegyek, és megmutatom neked. Küldök róla a képet. Ha jól tudom, meg volt az a nos fej is benne. Ha jól tudom, mert találtam egy olyasmit. De lehet, hogy hülye vagyok. Szerintem Mindegy. csak simán hülye vagy. Mindegy, az a lényeg, hogy nagyon sokat játszottam úgy, és egy csomó dolgot találtam benne. Mert valahogy sikerült. Na aztán el voltam egy darabig. Most tettünk egy Ré. kört. Nem. De. Vagyis nem mentünk vissza. Azt hiszem. Na várja. Szerintem Itt tettünk egy kört. Meglássuk még. De balfasztok vagyunk amúgy. Miért ott a falu? Hát még nem látom, de lehet. Amúgy költözzünk már ide. Még nem töltött be itt a cucc. Itt nincs falu. Mi az? De hol vagy? Itt Gyere vagyok. ide. Nézd oda le. Milyen vibe-os. Meg akarom menni. Ott vannak Fehér? méhek. Tudom, most mondtam süket. Ja. Ja. De cukik, egyelek meg. Én tudod, hova akarok költözni? Hova? Cherry Blossom biomba. Na, én oda megfogadtam, hogy soha nem fogok lábat tenni. Mert? Mert nem lehet ott építeni. Rendesen nem tudok építeni ott. Eltűnik az építési tehetségem Cherry Blossom Biome-ban. Ja, Miért? akkor Fogalmam sincs. költözünk egy ilyen füves pusztára. Aha, azt itt befögtem egyek, csak nem hallatszódott. Hát örülök neki, mert mint ahogy mondtad, ilyen Vince Burping Compilation. Vincent Lori Burping Competition. Compilation. Competition. Competition lehet, hogy ne néznek. Többször befögsz, mint én. Nem tudom, szarok. A monster miatt. De az finom. Tudom. Szeretem a monstert. Vagy költözünk hegybe, mert akkor sok kövünk lesz. De az, hogy hova költözzünk? Valami Hova? nagyon alaphelyre. Mert? Mert miért ne? Amúgy szerinted 1.8-ba játszanánk most a vinni a gépen? Igen. Én is. Mi? Én is? Igen. Kuki. Konkrétan. Mi olyan vicces? Nem tudok beszélni, elment a beszédtudásom. Meg kellett már tanuljuk már a magyar himnusz, igaz? Igen. És nem tanultam meg, de nem ment belőle a probléma, mert elmondtam, hogy miért. Tegnap, amiközben tanultam, olvastam, anyám azt ajánlotta fel nekem, hogy hallgassam közben a himnuszt, mert belemászódik a fülembe, belemászik a fülembe a dallam, és megtanulom a szövegét. Na, a nagy fasz, mert az először, amikor meghallgattam a teljes megzenésített verzióját a versnek, úgy elkezdtem bőgni. Tehát rendesen pityeregtem. Anyámnak is megmutattam, anyám is elkezdett sírni. Meghallgattam még egyszer, na aztán mondtam magamba, oké, én ezt nem, mert hogyha föl is mondanám, akkor végig bömbölném az egész órát. Szóval inkább kihagytam. Igazi hazafi. Nekem ez a hely itt tökre tetszik.
Én nem tudom, hogy hol vagy, mert én erdőben vagyok. Anyád mély erdejében. If you know what I mean. Bro. Mondd. Broski. Mondd. Meg vagy. Ebből tudtam, hogy hol vagy. Itt kezdtünk. Várjál. Geci. Semmi baj, megbocsátjuk magunkra. Tettünk egy kibaszott nagy kör. Semmi baj, csak menjünk tovább. Igen, rájuk az, hogy kurva hülyék vagyunk. Semmi baj, megbocsátjuk magunknak. Tudom, mivel lenne nagyon félelmetes ez a játék? Mivel? Cave Dweller mod. Mi? Cave Dweller mod. Az Vagy milyen? vagy menni fog. A Cave Dweller az ilyen entitás, egy darab létezhet belőle egyszerre, és mindent tud. Egy hostile mob, hogyha ilyen felhasználja azt a cave soundokat, tudod, Minecraftban, ami alapból van benne, és ad neki jelentőséget. Végül összefoglalva, a Cave Dweller egy ilyen nagyon hostile mob, mondom, egy darab spawnolhat belőle egy világban, és csak a bányákba spawnol. De hallott tépéz rám? Oké. Cookie. Várj, nem ez. Snöks, dökös. Igen. Ez itt? Ez a hely? Visszahallom magam. Bocsi. Tessék. Na, tehát ez a hely? Tökélet. Alá. Jó, mert én akkor csinálok egy chestet. Gyere ide. Ahol én vagyok. Gyere ide. Két crafting table hallom. Lerakja az egyik, lerakja a másik. Ellenkező párhuzamosan egymáshoz. Na jó. Hallod? Mondi. A Minecraftban vannak olyan dolgok, amik nem tudnak párhuzamosak lenni egymással? Hogy érted? Hát párhuzamos testek. Szerinted vannak? Vagy nem párhuzamos testek. Szerinted vannak? Nem tudom, biztos. De nem, figyelj. Hogyha például lerakom ezt. Ne nézd, hogy hova van lerakva. Ha lerakom ezt, akkor végül is nincs olyan elem, ami nem lenne párhuzamos vele. Ha az éleit nézed. Amúgy. Úristen. Van nálad fa? Nem felhasznált. Válogass. Köszöncs. De komolyan? De most komoly vagy? Van nálam 33 darab szén. De komoly vagy? Hát de alig van már szén a Minecraftban. Most amúgy jogos. Éges ki a vizét, a vasat. Van nálam vas. Csinálok még egy... mi ennek a neve? Magyarul? Mi? Ennek. Ja, kemence. Igen, kemence. Na, Nekem is van egy kemence. ott van, éges. De ez gyönyörű. Várj, kell még valamit a tére. Rózsaszín kell a tetejére, hülye buzi. Jó, akkor lesz 3. Ez Vagy- most komolyan úgy, hogy egy fasszal csináljuk.
Vedd már vissza! Ragd már vissza! Ja. Ragd már vissza! Tetejére! Ragd már, hagyjad már! Várja. Amúgy Rögj ki a lehet, szél. hogy... Na, tehát lehet, hogy ezt a részt 2 részbe vágom. Miért? Mert nagyon hosszú. De hogy hosszú ez tökélet? De nem a fasz. Fúj! De az is. Ez gyönyörű, I don't know what you're talking about. De beívódott a földbe. Te is sok mindent értél el az életben, fiam. Adjál. Nem érettség is szer. Nem is fogsz ilyen tudásokkal. Köszönöm. Sokat jelent számomra a bölcs szavad. Miért van ennyi disznóhúsunk? Na, én elkezdem építeni a... Lebörgetszed a csávó. Nem tudom mi. Hor. Lehet lépcsőzni a geci. Lehet lépcsőzni. Erre használom a gyapjam. Inkább ágyat csináljál magadnak. De nekem már jó nézem. Na. Jó csinálok. Gonosz bácsi. Na, tessék. Sárga. Pisi. Pisi. Pisi színű ágy. Boing, boing, boing. Boing, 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 boing. Boing, boing. Na. Na, de hát akkor... Ezzel a résszel el is köszönök. A következőben találkozunk. Gyere föl. Akkor na gyere föl, várjál meg lesz. Gyere, gyere. Köszönöm. Sziasztok! Papa.